Bogyó és Babóca, két jó barát kalandja. A szivárvány. Egy borús nyári napon bánatosan üldögélt a lapulevél alatt Babóca, a katica kislány, és Bogyó, a csigafiú. Hirtelen kisütött a napocska, és újra kék lett az ég. A nyári zápor azonban nem állt el. Csak hamar csodaszép szivárvány jelent meg az égen. Jaj, de gyönyörű, kiáltoztak. Bogyó elhatározta, hogy felmászik a szivárványra, és lecsúszik róla. Első próbálkozása azonban nem járt sikerrel. Biztosan a másik oldalról kell próbálkoznom, mondta Bogyó. Bogyó, hidd el, a szivárványra nem lehet felmászni, győzködte Babóca az izgatott csigafiút. Ám Bogyó új tervet eszelt ki. Létrán fogok felmászni. Jaj, Bogyó, nem lesz ennek jó vége, aggodalmaskodott Babóca. Babócának igaza lett. Bogyó egyre bosszúsabb lett. Babóca kérlelni kezdte. Gyere, játszunk inkább valami mást. Bogyó azonban nem adta fel. Figyelj, Babóca, innen biztosan sikerül ráugranom a tetejére. De ez a terve sem sikerült. Babóca kétségbeesve szaladt Bogyóhoz. Jól vagy? Kérdezte. Kutya bajom, duzzogott Bogyó. Bogyó annyira elkeseredett, hogy Babóca alig győzte vigasztalni. Nézd, szedtem neked virágot, kedveskedett, de Bogyót semmi sem tudta felvidítani. Közben elállt az eső, és a szivárvány is eltűnt. Kézen fogva baktattak hazafelé. Babóca kitartóan vigasztalta Bogyót. Ne lógasd már az orrod, holnap után lesz a harmadik születésnapod, biztosan sok szép ajándékot kapsz majd. Hazaérve Babócának remek ötlete támadt. Készítek Bogyónak egy szivárványcsúszdát, gondolta magában. Akkor valóra válhat az álma, lecsúszhat egy szivárványon. A csúszda elkészítésében Baltazár, a méhecske és Pihe, a lepke kislány is segített. Babóca, Baltazár és Pihe a szivárvány színeire festették a csúszdát. Sárga papírba csomagolták, kék szalaggal átkötötték. A három barát csoki tortát is sütött Bogyónak. Ezután Pihe és Baltazár átkísérték Bogyót Babóca házához, ahol már minden készen állt a születésnapi zsúrhoz. Akkor most mutassuk meg neki az ajándékot, kiáltotta Baltazár, Babóca pedig átnyújtotta Bogyónak a csoki tortát. Egy igazi szivárvány, egy szivárvány csúszda. Kipróbálhatom a csúszdát? Persze, válaszolta Babóca. Bogyónak nagyon tetszett a szivárvány csúszda, újra és újra lecsúszott rajta. Pihe és Baltazár táncra perdültek örömükben. Na hát, Babóca, szólt végül Bogyó a katica kislányhoz. Ez nagyon jó ajándék, köszönöm. Aznap még sok barát eljött, hogy felköszöntse Bogyót. Eljött Ugri, a szöcske kislány, Döme, a krumplibogár, Szellő, a szitakötő kislány, sőt, még Vendel, a szarvasbogár is. A csigafiú mindenkinek megengedte, hogy kipróbálja új csúszdáját. Bogyó és Babóca és barátaik késő estig csúszdáztak. Aznap Bogyó különösen jókedvűen feküdt le aludni. Micsoda születésnap volt ez! Sóhajtott fel boldogan. Bogyó és Babóca, kit jó barát kalandja. A kis dongólány. Bogyó, Babóca és Baltazár korán reggel elindultak a rétre, hogy kipróbálják az ejtőernyőt, amit a méhecske vart. De a réten már volt valaki.
Egy ismeretlen dongólány orgonát szedett, s közben vidáman énekelt. Itt a tavasz, tralala, virágzik az orgona. Baltazár szólította meg elsőként. Szervusz, kis dongó! Én Baltazár vagyok, a méhecske. Ő itt mellettem Bogyó, a csigafiú, ő pedig Babóca, a katica lány. Te ki vagy? Engem Dorottyának hívnak. Hosszú útról tartok hazafelé, és egy picit megpihentem itt a réten. Mi pedig éppen az új ejtőernyőmet fogjuk kipróbálni. Velünk jössz? Kérdezte Baltazár. Szívesen. Elsőként Baltazár és Dorottya ugrottak le a dombról, utánuk pedig sorra mindenki kipróbálta az ejtőernyőt. Egész estig játszottak. Ugye holnap is velünk jössz? Kérdezte izgatottan a méhecske. Nem, sajnos holnap korán kell elindulnom. Nagyon messze lakom innen, hosszú repülés áll még előttem. Így hát Bogyó, Babóca és Baltazár elbúcsúztak Dorottyától. Hazafelé Baltazár annyira lógatta az orrát, hogy Babóca végül megkérdezte. Mi bánt? Baltazár szerelmes, nevetgélt Bogyó. Bogyó, ne csúfolódj! Szólt rá haragosan Babóca. Tudod mit, Baltazár? Mondd meg Dorottyának, hogy maradjon itt. Majd építünk neki egy kis házat itt a mi erdőnkben. Jaj, de jó! Holnap korán reggel kimegyek a rétre, és megkérem, hogy maradjon. Másnap Baltazár, Babóca és Bogyó korán felkeltek. Szaladtak a rétre, hogy beszéljenek Dorottyával. De jaj, elkéstek! A kis dongólány már útra kelt. Csak egy kis levelet hagyott a fára tűzve, amelyben elköszön a barátaitól. Baltazár leült a fűbe, és elpityeredett. Most már Bogyó sem nevette ki. Menjünk utána, szólt a csigafiú. Még biztosan utolérjük. Bogyó, te csigalassan vánszorogsz, így sosem érjük utol Dorottyát, kesergett Baltazár. Bogyó már majdnem megsértődött, amikor egy süni lépett elő a bokorból. Én talán segíthetek, igaz, én sem haladok túl gyorsan, de nálatok mégis gyorsabb vagyok. A kis barátok nagyon megörültek. Gesztenyegúbóból csöpp kis hintót fabrikáltak, a hintó kötelét ráakasztották a süni tüskére, és a sünfogat már indult is. Pihenjünk egy keveset, javasolta Babóca, amikor már besötétedett. Reggel folytatjuk az utat. De Baltazár megint pityeregni kezdett. Nem fogjuk megtalálni soha. Micsoda finom orgona illatot érzek, kiáltott fel hirtelen Bogyó. Orgona? Csodálkozott Babóca. Ez nagyon különös, gyertek, nézzünk körül. Nem volna kedved ezentúl a mi erdőnkben élni? Építenénk neked egy házikót, olyat, amilyet te szeretnél. Nem kellene visszarepülnöd messzi otthonodba. Nagyon örülnénk, ha velünk maradnál. Igen, úgy van. Nagyon örülnénk. Helyeselt Bogyó és Babóca is. Köszönöm, boldogan maradok nálatok, mondta meghatottan Dorottya. Ilyen nagy utat tettetek meg, hogy utolérjetek. Igazán nagyon kedves tőletek. Beültek a süni fogadba, és visszatértek a mezőre. Másnap korán reggel munkához láttak. Szép kis házikót építettek Dorottyának az orgona mező határában. Amikor a dongóház elkészült, nagy ünnepséget rendeztek. Eljött az erdő apraja nagyja, késő estig táncoltak, lakmároztak, vidám mulatsággal köszöntötték az erdő új lakóját. Bogyó és Babóca, kit jó barát kalandja. Vendel korcsolyázik. Egy téli napon Bogyó és Babóca a tóparton sétálgattak. A tó vize vastagon befagyott. Gyere, Babóca, csúszkáljunk egyet a jégen, javasolta a kis csiga. A katica lány boldogan beleegyezett. Bogyó és Babóca óvatosan rámerészkedtek a jégre. Összefogóztak, és csúsztak jobbra-balra. Nagyon jól érezték magukat. Hamarosan egészen belejöttek a csúszkálásba.
Néha elestek, nagyokat nevettek, aztán felálltak és folytatták. Arra jött Wendell, a szarvasbogár. Wendell, próbáld ki te is! Gyere velünk csúszkálni! Hívta barátját Bogyó. Wendell kicsit félt ugyan, de kíváncsi volt, ezért rálépett a jégre. Kiáltott nyomban, mert lábai kicsúsztak alóla, és hanyat vágódott. Bogyó és Babóca rögtön odaszaladtak barátjukhoz. Gyere, Wendell, majd mi segítünk! Azzal Bogyó és Babóca közrefogták Wendellt, és óvatosan elindultak a jégen. Akkor most elengedünk, és próbáld meg egyedül! Kiáltott Babóca. A csiga fiú és a katica lány elengedték Wendellt. Lassíts, Wendell! Kiabált Babóca. Wendell megpróbált megállni, de lábai szétcsúsztak a jégen, és egyenesen beleszágoldott a tüskés bokorba. Segítség! Jaj! Össze-vissza szurkáltak a tüskék. Megsérült a szarvacskám. Nagyon fáj! Babóca már szaladt is, hogy megvizsgálja a szarvacskáját. Ne búslakodj, mondta Babóca, és bekötötte Wendell sérült szarvát pöttyös sálával. Ekkor egy csodaszép bogárlány siklott elő a bokor mögül. Olyan könnyedén csúszott a jégen, mintha súlytalan lett volna. Na hát, ki vagy te? Kérdezte Babóca. Milla vagyok, a hóbogár. Szia, Milla! Ő Babóca, a katica lány, ő Wendell, a szarvasbogár, én pedig Bogyó vagyok, a csiga fiú, mondta illedelmesen Bogyó. Hogyan tudsz ilyen szépen gyorsan siklani a jégen? Kérdezte Wendell. Korcsolyával, felelte a hóbogár. Egy olyan cipőcske, amivel csúszkálni lehet a jégen. Rá kell csatolni a csizmára. Ez a korcsolya éle, ez siklik a jégen. Te készítetted? Kérdezte kíváncsian Bogyó. Igen, én készítettem. Igazán nem nehéz. Ha szeretnétek, készíthetünk nektek is. Hurrá! Kiáltottak fel egyszerre, mint hárman. Bogyó, Babóca, Wendell és Milla együtt sétáltak ki az erdőbe. Milla alaposan megnézte a földön heverő faágakat, végül kiválasztott egy szép nagyot. Ezután munkához láttak. Fűrészeltek, csiszoltak, fúrtak, faragtak, csavaroztak. Mindenki kivette a részét a munkából. Készen van, jelentette ki elégedetten Milla. Az asztalon három pár vadonatúj korcsolyacipő sorakozott. Bogyó és Babóca kicsit félve csatolták fel a korcsolyatalpakat. Legjobban persze Wendell aggódott. Bogyó és Babóca összefogódva indultak el a jégen, Wendellnek pedig Milla segített. Na hát, korcsolyával sokkal könnyebb siklani a jégen, mint csizmában, nevetett Wendell. Milla sokáig haladt kézen fogva Wendellel. Egyszer aztán elengedte, és a szarvasbogár egyedül siklott tovább a jégen. Wendell hamarosan megtanult kanyarodni, elindulni és megállni is. Sikerült! Tudok korcsolyázni! Kiabálta a nap végén Wendell boldogan. Bogyó és Babóca, kit jó barát kalandja. Áfonya szedés. Egy őszi napon Bogyó és Babóca áfonyát szedni indultak az erdőbe. Velük tartott Pihe, a lepke kislány, és Döme, a krumplibogár is. Én fogom a legtöbb áfonyát szedni, kiáltott izgatottan Döme. Nézzétek, az a bokor tele van érett áfonyával, szólt a csiga fiú. Leszedem! De Döme megelőzte. Odaugrott gyorsan a bokorhoz, és lekapkodta róla a legszebb gyümölcsöket. Hű, az a bokor is roskadozik a sok áfonyától, lelkendezett Babóca. De a krumplibogár megint gyorsabb volt. Mire Babóca odaért, leszedte a bokor legszebb áfonyáit. Döme, ez így nem ér! Ne szedd le előlünk az összes áfonyát, mondta haragosan a katica lány.
Nem sokára egy patak állta útjukat. Hidat kell rá építenünk, mondta Pihe. Már tudom is, hogyan. Gyertek, hozzuk ide azt a kidőlt fatörzset. Mindenki kivette a részét, együtt vonszolták a súlyos fadarabot. A barátok erős kis hidat készítettek a kidőlt fatörzsből. Készen van, sóhajtott Pihe. Nézzétek, ott áll egy áfonyabokor, tele kék bogyókkal. Több se kellett Dömének. Én érek oda előbb, enyém lesz az áfonya. De hogy félrelökte a lepke kislány, Pihének megcsúszott a lába, és a hídról egyenesen belepottyant a patakba. Segítség! Jaj, Pihe, kapd el a kezem! Mondta riadtan Babóca, de Pihét egyre tovább sodorta a patak, és nem érte el a Katica lány kezét. Bogyó egy hosszú botot hozott. Kapd el a botot, Pihe! Kiáltotta. De ez a terv sem sikerült. A lepkelányt túl gyorsan vitte magával a víz. Döme, segíts! Ki kell emelnünk Pihét a vízből! Kiáltott Babóca, és két kezénél fogva kihúzták az elázott lepke kislányt a patakból. Jaj, nagyon fázom, és elázott a szárnyacskám is. Didergett Pihe. Neked adom a pulóverem, én vagyok mindenért a hibás, ne haragudj, Pihe, mondta Döme. Ez kedves dolog, szólt Döméhez Babóca, de megfázolt pulóver nélkül, inkább szedjünk Pihének nagy leveleket és takarjuk be. Bogyó, Babóca és Döme beborították Pihét nagy lapulevelekkel, de a lepke kislány így is didergett. Így is fázom, nagyon fázom, és a szárnyacskám, nézzétek, nem működik. Elázott, tönkrement. Sírt fájdalmasan. A napocska megsajnálta a zokogó lepkét. Lejjebb ereszkedett, és sugaraival kedvesen, gyengéden megsimogatta Pihe szárnyait. A lepke szárnyak hamar megszáradtak, és olyanok voltak újra, mint régen. Hurrá! Megszáradt a szárnyacskám, és a ruhám is. Már nem is fázom. Köszönöm, napocska, mondta boldogan Pihe. Ne haragudj, Pihe, mondta ekkor Döme. Máskor nem szedem le előletek az áfonyákat, és neked adom azt is, amit én gyűjtöttem. Köszönöm, Döme, de az áfonya legyen közös, mosolygott Pihe. Siessünk gyorsan a házikomba, és süssünk belőle süteményt. Nem sokára meg is érkeztek Pihe házához, és munkához láttak. Megmosták az áfonyát, és leszedegették a levelét. Járt a fakanál, csörögtek az edények, finom illat töltötte be a konyhát. Délutánra el is készült a finom áfonyás sütemény. Meghívták a lakomára Vendelt, a szarvasbogarat, Baltazárt, a méhecskét, és Gömbit, a kis virágbogarat is. Mind körbeülték az asztalt, falatoztak és beszélgettek.